Jó estét kívánok, köszöntöm a Szeged Televízió nézőit, ez itt a napirend. Ma ülésezett Szeged város képviselőtestülete, és ilyenkor, mint szoktuk, mindig este képviselőkkel beszélgetünk a testület témáiról, a napirendekről, mindarról, ami mögötte van. Hát több dolgot tárgyaltak ma a képviselők, ettől függetlenül, akik esetleg a délti adásunkat nézték, láthatták, hogy 12 előtt véget is ért az ülés. Megtárgyalták az önkormányzati cégek tavaly évi beszámolóját, illetve a 18 évi üzleti terveket, aztán voltak személyi döntések is nyílt ülésen, illetve zárt ülésen. És hát ahogy az várható volt, és már reggel az érkezésnél ezt mindannyian láttuk, a legnagyobb vitát majd a csendrendelet vagy zajrendelet, ki hogy szereti, váltotta ki. Ezekről is beszélgetünk mai vendégeinkkel, Nagy Sándor alpolgármester. Jó estét kívánok, és Hák Zalának, KDNP frakcióvezetője, jó estét kívánok. Köszönöm szépen, hogy eljöttek hozzánk. Hát akkor kezdjük a cégekkel, jó? Az önkormányzati cégek zárszámadása hosszú éveken keresztül, amikor ebben a témában beszélgettünk, akkor egyik oldalról jól működő cégekről, másik oldalról hiányokról, felesleges kiadásokról, stb. Beszéltünk. Milyen volt ez a 2017-es év ezeknek az önkormányzati cégeknek a gazdálkodásában, működésében, tevékenységében? Én úgy gondolom, hogy az látszik, hogy az önkormányzati vállalatok jelenleg stabilan gazdálkodnak. Az év elején, tavalyi év elején meghatározott üzleti terv az a cégek többségében teljesült. Jelentős fejlesztéseket tudtak végrehajtani a cégeink, illetve olyan városi programokban tudtak részt venni a maguk területén, amik a szegedi lakosságot szolgálják. Tehát itt nyilván mindenképp érdemes kiemelni az IKV szerepét abban, hogy a bérlakás program tovább tudott előre haladni. Ez azt jelenti, hogy összességében közel 600 lakást fogunk az elmúlt évben, illetve az idejében felújítani, és ezt szociális alapon tudjuk bérbeadni. Az IKV lakosságot érintő tevékenysége szempontjából talán ez volt a legnagyobb beruházás sorozat, de úgy gondolom, hogy érdemes kiemelni a Szegedi Közlekedési Társaságot is, akik ugye a készpénzmentes város program keretében a tavalyi évben felszerelték a járművekre a P-passzos jegykiadó automatákat, illetve hát részt vettek magának a készpénzmentes város programnak a promóciójában, marketingjében is, ami a parkoló automaták felszerelése kapcsán indult el. Ez is olyan városi szolgáltatásokat jelent, amit nagyon sok szegedi igénybe vesz. Stabil működést, stabil gazdálkodást említ az alpolgármester úr, illetve hát a beszámolókban is ez szerepel, hogy látja a másik oldal ugyanezt. Igen, tehát kicsit messzebb mennék időben. Akkor, amikor a 2014-es választások eredményeként újra felállt az a városvezetés, ami korábban is működtette a hogy irányította a várost. Nyilván polgármester úrra stabilitás volt ilyen szempontból, de a közülési többsége az nem volt 2010 és 2014 között, és akkor azzal a kampányigérettel léptek elő a szocialisták és a szövetségeseik, hogy éves szinten ugye a pazarló működő, ugye a szerkesztő is utalt rá, a pazarló működő önkormányzati cégeknek ugye éves szinten 500 millió forinttal majd kevesebből fognak gazdálkodni, és ezt a részt majd ugye út meg járda építésre fogják fordítani. Hát a valóság ezzel szemben az most, meg is néztem, hogy ne tévedjek még 10 milliókat sem. Hát 2014-ben 4 milliárd 514 millió forintból gazdálkodtak az önkormányzati cégek. A következő évben ez már közel 69,5 millió forinttal többet jelentett, 4 milliárd 583 millió forintot. Most pedig már 307 millió forint pluszt jelent ez a 17-es évben. Tudom, persze el lehet mondani, hogy bérnövekedés, stb. Tehát ilyeneket lehet mondani, de nyilván az önkormányzati cégek is rá vannak kényszerülve arra, hogy bért emeljenek, hiszen ha nem csak a törvény által megszabott minimálbéremelésre gondolok, vagy garantált bérminimumra, hanem arra is, hogy a jobban kvalifikált munkavállalóiknak adjanak elegendő bért, hiszen
akkor elmennek a piaci szférába dolgozni, hiszen azt is látni kell, hogy a kormányzati gazdaságpolitikai eredményeknek köszönhetően nagyon minimális lett Magyarországon a munkanélküliség, és hát ilyen értelemben valóban az igaz, hogy az önkormányzati cégek is ugye versenyeznek a szakképzett munkavállalókért. Ne felejtsük el, hogy az útfelújításra viszont legalább 500 milliót költöttünk minden évben az elmúlt években, tehát a pénzt, azt, amit megtakarítottunk az önkormányzati cégek hatékonyabb működésén, azt valóban visszaforgattuk arra, hogy útfelújítási programok legyenek a városban. Hát szépen hangzik, a polgármester, tudom, hát, hogy ezt kell mondanod, de valóság az, hogy nem, hát nem takarítottunk meg ott pénzt, valóban van pénz útfelújításra, hiszen emlékeztet nem kell arra, hogy a 25 milliárd forintos adósságállománytól szabadította meg a kormány a várost, és ilyen módon akár 1-2 milliárd forintos törlesztéstől is mentesül. Nagy árvízre vég visszatérhetünk. Hát nem, ugye csak ez az adósságállomány, ez a negyede volt az egyfőre jutó adósságállománynak. Utolsó mondatot befejezi. Én bármelyiket befejezem, hogyha megengedi a polgármester úr. Tehát hogy az 1-2 milliárd forintos hiteltörlesztés az nyilván való, hogy attól mentesül a város, tehát ilyen értelemben persze jut pénz. És hát nem csak ott jut pénz, hiszen például a 2017. év első fél évében 1,5 milliárd forintot biztosított a központi költségvetés, tehát a kormány arra, hogy elsősorban utakjárdák, illetőleg bérlakások felújítására fordíthassa ezt a várost, tehát valóban jut pénz út- és járdafelújításokra. És azt is azért el kell mondanom, hogy ha egészében beszélünk a város költségvetéséről, akkor igazából egy viszonylag laza költségvetés van abból a szempontból, hogy a baloldali állításokkal szemben ugye azzal, hogy feladatot vett az állam az önkormányzattól, a meglévő forrásokat, azokat nem vont el nagy részben, és ilyen értelemben most tényleg sok mindenre több jut, mint a korábbi időszakban, és persze ez az adósságcsapda, amelytől megszabadította a várost a kormány, az a szintén egy jelentős mértékű könnyebbséget jelent. Kerestem, hogy hol lehet pontot tenni most a mondat végére, jó? Köszönöm, egy rövid dolgot, ha már itt a cégeknél... Az a jó a közgyűlés utáni vitában, hogy tetszőleges kérdésbe jövünk be vitatkozni, akkor a Hágzalánnak ez az egy lemeze van, ezt fölteszi mindig. Én már 4 éve azt, hogy megszabadította a várost. Ugye azért érdekes ez, mert egyébként a tavalyi év költségvetési beszámolóját is tárgyalta a közgyűlés, ugye 50 milliárd forint bevétellel és kiadással számolt a tavalyi évben a szegedi közgyűlés, és a tisztelt ellenzéki képviselők úgy elpárologtak a teremből, hogy attól féltem, hogy Póda Jenő ott valamit magányában valamilyen cselekményt követ majd el, de aztán végén ő se szólt hozzá az egészhez. Gyakorlatilag az ellenzéknek nincs valójában véleménye a szegedi költségvetésről, csak el tudják mondani azt a panelt, amit 4 évvel ezelőtt megkaptak faxon, gondolom, vagy e-mailbe a pártközpontból. Nem faxon kaptuk meg, mert a konkrét számmal reagáltam, nem is a költségvetésre, hanem az árszámadás volt a téma. Kiemeltem egy számot, miután erre vonatkozott a kérdés az önkormányzati cégekre. A tavalyi évben, a 3 évvel korábbihoz képest 307 millió forinttal több pénzbe gazdák a képviselő önkormányzati cégek, és nem ezt ígértétek. A képviselő elmondta az okát is, hogy a bér növekedett Magyarországon minden szektorban. Most ugye a képviselő nem gondolja azt komolyan, hogyha az összes magyarországi cég egyébként törvény által kötelező módon növekvő forrásokból kell, hogy gazdálkodjon, mivel mondjuk minimál béremelés van, bérminimum növekedés van, és az tolja fölfele ugye a magasabb képzettségeknek a bérszínvonalát is, akkor ahhoz mérni, hogy növekedett a költségvetés ezeknek a cégeknek, elég nagy butaság, hogy előtte mi volt. Nyilvánvalóan ez beépül a cégek költségvetésébe. Szerettem volna én, de még egy dolgot ide fűzni a cég. Csak elmondom, hogy reagálják szerkesztő, mert tényleg tehát én kellőképpen méltányos voltam, tehát még meg is válaszoltam valóban azt, hogy mi miatt is növekedhetett a cégeknek a költségvetése. Azt mondtátok, hogy pazarlóan gazdálkodnak, és éves szinten 500 millió forintot megtakarítottak, ez nem és valósult. És az 500 millió forint megjelent a 2015-ös költségvetésben megjelent. Szőregi nézőink nagyon meg fognak haragudni ránk, hogyha az a rövid filmbejátszás nem fog most következni, ami az ő városrészének fejlődéséről szól, pedig itt még szerettem volna hulladék
szállításról, gazdálkodásról beszélni, de majd legközelebb. No, szóval Berkesi Otto képvisel a városi építési szabályzatának részleges módosítását, kérte, javasolta, erre azért volt szükség, mert a jelenlegi előírások szerint nem valósulhatna meg a szőregi temetőben az a kápolna, mert Makovec Imre építész tervezett, álmodott oda. Az építkezéshez már a pénz által 115 millió forint meg is érkezett, itt van az önkormányzat képviselő szerint. Sírkerteknél majd új parkolókat kellene létesíteni. De hát ez egy komplett beruházás, erről készült egy film. A szőregi temető a Szeged-Csanádi Egyházmegye kezelésében van, így a területen belül megvalósuló fejlesztésekről vagy átalakításokról az egyházmegye dönthet. Az új kápolna építését a városrész korábbi önkormányzati képviselője, Rózsavölgyi József javasolta. Ezt az elképzelést az egyházzal közösen alakították ki. Makovec Imre építést 2010-ben meghívták Szőregre. Arra kértük meg a művész urat, hogy számunkra egy kápolnát tervezzen. A művész úr nagy lelkesedéssel elfogadta ezt az elképzelésünket. Mi arra kértük csak, hogy Szőregre jellegzetes témát dolgozunk föl, ha ilyet lehet fogalmazni, és akkor javasoltuk neki, ez az egyetlen javaslatunk volt, hogy a rózsával kapcsolatos legyen. Szőregen nagyon sokan dolgoznak még a mai napig a rózsában, így szokták ezt mondani, rózsa termesztésében, és így esett erre a választás, hogy rózsa kápolna legyen. Elkezdtük a szervezést, egy közös gondolkodást, majd a Makovec úr elkészítette a látványtervet. A látványtervet mi elfogadtuk, de ez nem egy végleges építési engedélyre készített terv, csak egy látványterv, hogy hogyan fog ezt kinézni. Sajnos közbe jött a Makovec úrnak a halála. Az építés tisztelői 2012-ben egy alapítványt hoztak létre Makovec Imre életművének gondozására. Mint Rózsavölgyi József elmondta, az alapítvány pályázatokat hirdetett, el nem készült Makovec tervek megvalósítására, és a szervezők éltek ezzel a lehetőséggel. Mivel együtt pályáztunk a plébániával, a püspökséggel, ezért a püspökség ezt a pénzt már meg is kapta. Tehát a fő építető, a püspökatya, aki a támogatásáról biztosított bennünket, sőt, még egy nagyon szép levélben is a pályázatunkkor hozzácsatoltuk az ő írását. A terveket az építész örökségét továbbvivő Makona tervező Kft. Készítheti el. A szőregi temető üresen álló részében lehetne felépíteni a kápolnát. Ezzel együtt urnafalat is kialakítanának, ahol az elhunytak hamvait el lehet helyezni. Ebben a temetőben még nincs ilyen lehetőség. A jelenlegi szegedi építési szabályzat azonban ezt az építkezést nem tenné lehetővé. Kiderült, hogy a terület pillanatnyi építési szabályzat szerinti besorolása alapján nem lehet megépíteni ezt a kápolnát itt. Az is kiderült számomra, hogy ezzel kapcsolatban semmiféle indítvány nem született sem az egyházközség, sem ugye a korábbi képviselő részéről. Ugyanakkor tudom, hogy ezek az ügyek körülbelül egy-másfél éves lezajlásúak, és mi sem foglalkozunk vele minden egyes közgyűlésen, ezért sürgősséggel beadtam egy olyan indítványt, hogy kezdjük meg ennek a szész szerinti változtatásnak a tárgyalását, hogy belátható időn belül lehetőség legyen arra, hogy megépüljön ez a kápolna. Berkesi Otto azt is szeretné, ha a temető Vaspálya utcai bejáratánál rendeznék a területet, ami a város hatáskörébe tartozik. Nagyon örülnék annak, hogyha ennek a beruházásnak a kapcsán az általam elindított projektek is kicsit előrébb lépnének. Ugye aki volt itt a főkapunál, az látja, hogy milyen áldatlan állapotok vannak a parkolás szempontjából. Most ugye láttunk két autót, de ha tegnap délelőtt lett volna itt valaki, akkor egy egész tucat autót a legkülönbözőbb helyeken parkolva látott volna. Én elindítottam, hogy itt kialakíthassunk egy parkolót. Az pillanatnyilag egy magánterületet használnak az emberek. A tulajdonos nagyon készséges abban az ügyben, hogy ezt ő szívesen átadná nekünk, igen jutányosan, és én úgy gondolom, hogy nagyjából a mi saját, tehát nem a város, hanem a
a szőregi keretből is tudnánk jelentősen előrelépni ebben az ügyben. A szőregi kápolnában az elhunytak búcsú szentmiséjét tarthatnák meg. Az épület a mostani elképzelések szerint 2 év alatt készülhet el. Ez az a téma volt, amit mindenki egyformán támogatott a közgyűlésben. Vannak még olyan témák, amik inkább összekötnek és nem elválasztanak? Vagy lehet találni ilyen témákat? Én azt hiszem, szerkesztő is ott volt, és látott, hogy volt ilyen téma. Nem is a mai közgyűlésre gondolok, általában. Igen, tehát az ilyen típusú fejlesztéseket lehet ezt ennek nevezni, ahol egyébként is nagyon korrekt volt ez a bejátszás, ahol ugye a Rózsa Béla képviselő úr is megszólhatott, hiszen ez az ő ötlete volt és az ő beáváskodása, mert az ő nagyon kitartó és komoly lobby tevékenysége az, ami végül elvezetett ide, és hát nyilván a körzet képviselője jelenleg ezt tovább folytatta, vagy folytatja legalábbis annyiban, hogy igyekszik ennek az egyéb feltételeit megteremteni, ez egy gondolom egy korrekt dolog. Általában a pályázatok esetében is ugyanez szokott lenni, tehát ma is ugye számtalan olyan előterjesztés volt, ami pályázati döntést igénylő kérdés volt, és ott is teljes konszenzussal hoztak meg ezeket a döntéseket. A fejlődés az nagyon fontos. Ilyen lehet a kerékpárutak fejlesztése, azért kérdezem, mert egy statisztika szerint minden ötödik szegedi kerékpárt használ, és most ugye 2,7 milliárd forintot fordít az önkormányzat kerékpárra. Úgy tűnik, hogy egyébként ebben is elég erős konszenzus szokott lenni. Nyilván egyébként az első kerékpárutakat azt még a 90-es évek közepén alakították ki Szegeden is. Azóta tulajdonképpen ez ciklusokon átívelő történet volt. Nyilván az elmúlt 15 évben ez egy hangsúlyos városi törekvés volt, és ennek azért látszik az eredménye, hogy néhány százalékról ugye 17-re nőtt a városban kerékpározók aránya, és egyébként a 100 000-nél népesebb városok esetén ez messze a legmagasabb arány Magyarországon, és mondjuk az Oskola utca az a város az ország legforgalmasabb kerékpárútja egy felmérés szerint. Tehát nyilván ebben eredményünk is van, ugye ez is a Critical Mass bejelentette, hogy akkor most már ezentúl nem tüntetnek a városi kerékpárutak ügyében, ugyanakkor meg feladatunk van, hiszen a megnövekedett forgalom az van, ahol balesetveszélyes helyzeteket teremt, újra kell szabályozni a helyi közlekedési viszonyokat, és erre tervezési munka folyik is, akár a belvárosban, az Oskola utca környékén, de mondjuk ugye korábban a dorozsmai képviselők jelezték, ugye, hogy a bordányi kerékpárútra szükség lenne, annak is az előkészítése zajlik, ott is egyébként baleset volt korábban, és azért merült föl a szükségessége, tehát fejlesztési feladat valóban van még, és a képviselők keresnek is minket ezekkel az igényekkel. Na nézzük akkor, hogy ez a bizonyos 2,7 milliárd forint kerékpárút építésre hogyan fog majd elköltődni. Folyamatosan figyeli az önkormányzat a forgalmi statisztikákat, 2015-ben a saját felmérést is készítettek. Az adatok szerint az elmúlt 20 évben megtöbbszöröződött Szegeden a kerékpáros közlekedést választók száma. A város ezért minden lehetséges módon igyekszik támogatni őket. A következő 2 évben például 2,7 milliárd forintból építenek és újítanak fel kerékpárutakat. Elmúlt években láttuk azt, hogy hol vannak hiányosságok. A pénz legnagyobb része az egyébként a városba vezető utaknak a kerékpáros fejlesztésére lesz elköltve, hiszen például a Bordányi úton kerékpáros baleset volt a korábbi években, ez teszi szükségessé a fejlesztést. A Sándorfalvi irány az ugye fontos a turisztikai szempontból is, de indul fejlesztés a logisztikai központ irányából, egy rövidebb szakasz hiányzik, hiszen nagyon sok ember dolgozik most már a logisztikai központban. Hasonlóképpen Algyő felé a magyar állam megépítette uniós forrásból az út nagyobb részét, így ott a Szegeden belül, ahol véget ér a Tarján szélénél a kerékpárút, onnan meg kell oldani a kerékpáros kapcsolatot egészen az országos kerékpárút kezdetéig. Több helyen a kerékpáros közlekedés már túlnőtt a jelenlegi infrastruktúrán. Például az Oskola utca Magyarország legforgalmasabb kerékpárútjává vált, ezen a szakaszon már akár kerékpáros dugók is kialakulhatnak. Ezért itt a belvárosi híd Szegedi hídfőjénél tervezi az önkormányzat a forgalom újraszervezését. A nagy beruházások mellett kisebb beavatkozásokat is terveznek a város területén. Mint látható, az összes közlekedési fejlesztésnél szempont az, hogy figyeljünk a
kerékpáros kapcsolatra. Tehát például a busz megálló fejlesztéseknél is fogunk, ahol volt erre hely, kihelyezni kerékpártárolókat, aminek az a jelentőség, hogy bízunk abban, hogy ezzel a tömegközlekedésre is tudunk új utasokat vonzani, hiszen lehetővé válik az, hogy elbiciklizünk a megállóba, és utána tömegközlekedéssel megyünk be a városba, de ugyanígy a Elihez vezető út építésénél ott is végigképítésre kerül majd a kerékpárút, ami megint egy ipari parki, science parki kapcsolatot jelent majd kerékpáros szempontból a Vértó felől, és megint csak alapvetően úgy gondolom, hogy hivatásforgalmi szerepe lesz. Közben lezajlott az utolsó, a korábbi hagyományok szerint megtartott Critical Mass Szegeden. A rendezvény az elmúlt években megmutatta, hogy Szegeden a kerékpárosok száma elérte a kritikus tömeget, azaz Szeged kerékpáros várossá vált. A Dóm téren gyülekező kerékpárosok is egyetértettek a szervezőkkel abban, hogy a kerékpáros kultúra sokat fejlődött az elmúlt évtizedben Szegeden. Szegeden változott rengeteget a egyéb jármű vezetők hozzáállása és a biciklisekhez. Nyilván van még mit fejlődni. Bicikliutak is azért szaporodtak. Szerintem nagyon jó tendencia. Így hobbi célulag szoktam kerékpározni általában, amikor csak tehetem, munkába is ezzel járok, ugye, szóval így az életemnek elég fontos részét kiteszi a kerékpározás. Rengeteg kerékpáros van, viszonylag jók a kerékpárutak is mondjuk. Rengeteg helyen ugye nem figyelik a gyalogosok, meg az autósok se, hogy ott kerékpáros menne, és ugye beállnak, megállnak, nem figyelik. Tehát, hogy mondjam, 70%-ában jó közlekedni, de sok olyan utcán, ahol nincs kerékpárút, ott az autókkal kell menni, nem figyelnek oda, így ennyi. Elég jó, eléggé szeretem, mert lehetne kicsikét simább is az út, hogy így mondjam, de attól függetlenül elég jó. Néha az autósok egy kicsikét badak. A nagy kerékpárút fejlesztéseket uniós forrásokból hajtják végre, de az önkormányzat évről évre egyre több saját pénzt is áldoz rekonstrukciós feladatokra. Például felújítottuk a Szent Mihályi kerékpárutat, amit annak idején ugye uniós forrásból építettünk, és hát az idő vasfoga az ugye kifejtette áldásos hatását, de ugyanígy folytatjuk folyamatosan a kerékpártárolók kihelyezését is. Ezek összegszerűen a 5-10 milliós projekteket jelentenek, ugyanakkor sok helyen tudunk külterületen buszmegállókba, vagy egy házi orvosi rendelőhöz, vagy hasonló helyi jelentőségű helyszínen kerékpártárolót ebből kihelyezni. Az elköltés az ugye idén indul, két projekttel, a Sándorfalvi úttal és a Bordányi úttal, jövőre folytatódik tulajdonképpen a többivel. Több projekt van, mint látható, tervezés alatt, tehát valószínűleg azért ez 2020-ra el fog húzódni a projektek befejeződése. Uraim, a rendelkezésünkre álló következő 8 percet, azaz 8 percet a csendnek és a zajnak fogjuk áldozni, hogyha egyet értenek, és mindannyian csendben meditálunk arról, hogy miért volt szükség a zajrendelet mai átviteléhez, megszavazásához, egyáltalán megszületéséhez. Azt gondolom, hogy akik egyéni képviselők, azok rengeteget találkoztak azzal a helyzettel, hogy bejönnek a várospolgárai fogadóórára, és elmondják azt, hogy valamilyen vendéglátóhely, vagy valamilyen rendezvény az ő nyugalmukat zavarja, és kérik azt, hogy valamilyen intézkedést tegyen az önkormányzat. Ezt nevezzük lakossági nyomásnak? Igen, hívhatjuk annak. Ez gyakorlatilag rendszeresen visszatérő, ha úgy tetszik, problémája a közgyűlésen egyébként megszólaló felsővárosi, belvárosi, újszegedi képviselőknek. Jellemzően ezeken a térségekben vannak ilyen panaszok, de egyébként szoktak lakótelepi lakók is jönni ilyen panaszokkal, és a kollégák megnézték azt, hogy erre milyen rendeletek születtek más városokban. Nyilván az önkormányzatok figyelik egymás tevékenységét, és tulajdonképpen ez alapján született az a rendelettervezet, amit ma tárgyalt a szegedi önkormányzat, aminek ugye az a lényege, hogy a szórakozó helyek esetén, illetve a rendezvények esetén hétközben, illetve vasárnap 10 óráig lehet hangerősítővel zenét szolgáltatni, műsort szolgáltatni, péntek szombaton pedig
24 óráig. Nagy volt a tiltakozás, az ellenállás. Hágzalán többször is említette, hogy egyáltalán le kellene venni napirendről a közgyűlésben ezt a kérdést. Igen, mi úgy láttuk, hogy nem volt ez megfelelően előkészítve. Természetesen az emberek nyugalma, a szegediek nyugalma az elsődleges szempont kell, hogy legyen. Azonban a már meglévő szabályozásokkal is komoly eredményt lehetne e tekintetben elérni, de az, hogy nincs eredményen érve, az azt mutatja, hogy a szándék nem ez, sajnos. Itt ugyanis, de mire gondol? Hát arra gondolok, hogy ez a rendelet ez nem fogja tudni a célját a tekintetben elérni, hogy a lakosság nyugalma vagy zaj szennyezése a városnak az jelentősen csökkenjen. Egyrészt az a mondjuk az a randalírozás, ami néha elő szokott fordulni Szeged belvárosában, az nem fog ezáltal csökkenni, hiszen ez nem hangosításból származó. Mi annak idején kezdeményeztük azt, hogy a Nagykörúton belül például ne lehessen a palackozott italokat árusító boltokban éjszaka szeszes italhoz jutni, hiszen ez egy valós tevékenység, amikor megvásárolják az italt, fölbontják, köztelőten elfogyasztják. És hát itt most nem is erről van szó, hanem a teraszoknak. Pont ez az, de hát ez az, ami leginkább zavarja. Én is ugye 4 éven keresztül belvárosi körzetnek voltam a képviselője. És önsóval nem keresték meg lakók? Ilyenekkel kerestek meg, pontosan ilyenekkel, hogy a rakparton szétdobálják az üvegeket, vagy hogy jelentős problémát okoz az, hogy vonul az ittas társaság a non-stop boltól, mondjuk az italozás helyszínén. Akik esetleg látták a délti közvetítésünket, láthatták, illetve hallhatták egészen pontosan, hogy a karzatról is, meg kintről a folyosóról is, hát meglehetősen hangos tetszés nyilvánítás, úgy kell szépen mondani, tapsoltak. Elsősorban egyetemist, nagyon sok egyetemista volt fönt a karzat. Ők egyetemistek voltak. Mi volt ennek az oka, hogy ők ezt a napirendet, vagy a közgyűlés mai ülését ennyien mondjuk tisztelték meg jelenleg. Ezt meg tudom válaszolni, ugyanis ez gyakorlatilag betiltja az egyetemi rendezvényeket ez a rendelet, legalábbis amelyek ugye este 10 után lesznek, vagy kerülnének megrendezésre, nem csak közterületeken, hanem az egyetemi létesítményeken is, tehát ezeket nem lehet majd megtartani. De viszont az önkormányzati nem szól. Tessék? Az épület belső részére. Hát volt egy szociális képviselő, aki még ott is betiltott, nem, mert ugye ez volt egy ilyen felszólás. Arról nem szó persze, tehát zömmel mondjuk egy egyetemi golyatábor, vagy egy egyetemi sportnap az ott zajlik. Vagy mondjuk nem hát lehet egyetemi majd a sportnap nem este 10 után van, képviselő úr. Hát nem este 10 után kezdődik, persze, de az egyetemi sportnapot követően, ez is elhangzott egyébként, ezt követően lehetnek koncertek, vagy lehet egy olyan összejövetel, ami zeneszolgáltatással jár, ezt is megtiltaná. És nem is az a lényeg, hogy most mit tilt, mit nem tilt, nem volt valós egyeztetés, tehát nem volt valós társadalmi egyeztetés, nem volt a szereplőkkel egyeztetés, és hogy hadd kapaszkodjak még bele, amit mondott, csak hogy látható legyen a szegedieknek is, hogy itt azért róluk is szó van, tehát például a rendelet megtiltja azt is, hogy magán udvarokban este 8 óra után, egész pontosan, este 8 óra után mondjuk zenét lehessen hallgatni. Tehát mondjuk egy kerti partit nyáron 8 órakor be kell fejezni, mert könnyen följelentetik egymást a szomszédok, és ahelyett, hogy egy békés egymás menetérés és mindenki számára nyugalmas helyzetet teremtő rendelet kerülne elfogadásra, ezzel szemben ugye a magvát fogja elhinteni ez a rendelet, ami véleményünk szerint nincs kellően átgondolva, ezért kértük azt, hogy vegyük le a napirendről, tárgyaljuk újra, és hozzuk be a későbbiekben, hiszen erre lenne lehetőség. Két dolgot szeretnék, amit mondott a képviselő. Az egyik, hogy itt valóban az egyetem és az önkormányzat, vagy az egyetemisták és az önkormányzat közötti viszályról van szó, a másik pedig, hogy ez egy ilyen feljelentősdibe fog átmenni. Hát ugye feljelenteni eddig is lehetett, semmiben nem akadályozta meg az embereket az eddigi szabályozás, hogy feljelentsenek valakit. Ugye nem jelenti föl egymást. Esetleg morog. Hát nem? Én hallottam azért olyat, hogy feljelentették egymást, de ez egy másik probléma. Vannak fantasztikus társasházak is egyébként, szóval azért vannak érdekes helyzetek, de ezzel együtt. Ez a rendelet nem tilt be semmit. Azt mondja, hogy szabad területen, nyílt területen, és azért alapvetően innen szoktak a zajforrások jönni nyári éjszakákon. Nem lehet hangosítással az előbb említett paraméterek mellett szórakozó helynek vagy rendezvénynek üzemelni. De nem kell bezárni. Ez úgy tűnik számunkra, hogy ez egy félreértés volt. Nem kell este 10-kor vagy éjfélkor bezárni. Hogyha nem szól a zene, akkor nyugodtan nyitva lehet az adott intézmény, sőt, benne az épületben egyébként szólhat a zene is akár.
A rendezvények esetén pedig nyilván valamilyen módon ehhez alkalmazkodni kell ehhez a szabályozáshoz, de igen, a panaszok jelentős része ilyen helyekről jött, és a lakosság meg tudja különböztetni azt, hogy egy szórakozó helyről vagy rendezvényről jön a zaj, meg tudja különböztetni, hogy a éjjel-nappali boltok kapcsán keletkezik a probléma. És a panaszok jelentős része, és ezt több képviselő elmondta a közgyűlésen, egyéni képviselők, akik folyadó órán találkoznak ezzel a problémával, ezt napi tapasztalatként el tudja mondani. Összetalálkozott két rendezvény, a SZIN és az egyetemi napok. Ugye az egyiket az egyetem szervezi, másikat az önkormányzat, a rendelet az önkormányzati rendezvények mellett kivételt tesz. Így van, tehát ez az egyetemisták fő problémája, hogy az a mondjuk éves szinten 2-3 nagy rendezvény, amit meg szoktok tartani, és városi jelentősége bír, azt majd ezek után nem tehetik meg. A SZIN az lehet hangos, az ő rendezvények nem lehet hangos. De még egyszer mondom, hogy ha lett volna velük érdemi egyeztetés, mert ugye elhangzott, hogy volt egyeztetés, annyi történt, hogy az ő egyik egyetemi céget behívták egy találkozóra, ahol közölték velük a városüzemeltetési iroda munkatársa, hogy ez lesz az új szabályozás, kérdezték, hogy lehet-e ezen változtatni, az volt a válasz, hogy nem, viszontlátásra. Tehát akkor ez nem egyeztetés. Itt a vége. Mikortól lép életbe? Én nem gondolom, hogy a rendet július 1-től lép életbe, tehát az aktuális a szervezés alatt lévő rendezvényeket nem érinti. Azt látni kell, hogy én egyébként nem gondolom, hogy az összes egyetemistának Szegeden az lenne a legnagyobb problémája, hogy éjfél után péntek-szombaton sem lehet majd szabadtéri rendezvényt tartani. Tehát már magát ezt a szembeállítást is, amit a képviselő próbál előállítani, ezt sem érzem indokoltnak. Azt gondolom, hogy az egyetemisták nagyobb része is úgy gondolja azt, hogy az ő bulizása a szomszédságában, környezetében élőknek a nyugalma kárára azért nem mehet, és el tudja azt fogadni, hogy ez más, valamilyen szabályozást igényel, és ebben az előttünk járó önkormányzatok példáját követve Szeged is lépett. Nagyon szépen köszönöm, uram. Én csak abban bízom, hogy Szeged város turizmusát ez a dolog nem nagyon fogja érinteni, és pont a város látványossága és szépsége fogja ide vonzani ezek után is a turistákat is, és nem az, hogy éjjel 2-kor ki lehet-e a teraszon hangosan zenét hallgatni. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. A nézőknek további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!